Sziasztok! Szeretettel köszöntünk mindenkit a Kecskeméti Zenészegylet 2026-os zenei táborában, ahol vendégül láttuk éppen Piros Zsoltot, aki megnyitotta, illetve aki az első adást is tartotta. Őt, aki az Artisiusnak a vezetőségi tagja, ugye, és a Magyar Könnyűzeneszerzők Egyesületének elnöke, és még annyi minden mással foglalkozik. Többek között az Nemzeti Kulturális Alap egyik kollégiumában is dolgozol, ugye? Igen. Szóval itt most nagyon-nagyon kíváncsiak vagyunk erre a helyzetre, hogy mi lesz velünk, hogy lesz egyáltalán. Amit mondtál, az imént beszéltünk, hogy nem is tudjuk még egyelőre, hogy alakul majd a helyzet. Erről pár szót esetleg várhatnánk. Én azt gondolom, hogy az aktuális kormányzatoknak általában mindig fontos azért valamilyen módon a kultúra területe, úgyhogy én nagyon-nagyon bízom benne, hogy a jövőben a Nemzeti Kulturális Alap hasonló módon fogja tudni támogatni a különféle ilyen és hasonló dalszerzőtáborokat, illetve az alkotókat új művek létrehozásában. Hogy egészen pontosan ez milyen módon és milyen formában fog megvalósulni, ezt még nem tudjuk, de én azt gondolom, hogy ez egy fontos irány mindenképpen. Igen, itt az alkotó munka, ugye ezekben a táborokban főleg erről van szó. Ez is remélhetőleg megmarad prioritásként és támogatási lehetőségként. Mi nagyon szeretnénk, hogyha a könnyű zenei szakma is megfelelő hangot kapna itt a támogatási területek között. Most összevonódott egy kollégiumba ugye a különböző szakterületeknek a területei. Hova került ez? Erről pár szót váltanánk? Tulajdonképpen az elmúlt években a komoly zene, a könnyű zene, a színház és a táncművészet egy előadó művészeti kollégiumba csoportosult. Itt tulajdonképpen ezek a területek most már fúziókban is tudnak egymással működni, és tudják az egyes ilyen tulajdonképpen társterületeket is támogatni. De külön voltak ezek régebben. Korábban külön voltak, így van. Lehet, hogy ez szerencsésebb volt, ugye, mert azért elég távol áll mondjuk egy népzenei terület, egy könnyűzenei területtől. Minden esetre most egy kalap alatt leszünk, egy kollégium alatt, és ide kell majd pályáznunk, ha egyáltalán lesz erre lehetőségünk. Ugye? Még annyit, hogy az Artisiusnál változott-e valami, az Artisius továbbra is egyesületként működik, és az úgy gondolom, hogy ott túlságosan több változás nem lesz, mint ami. Így van. Tehát az Artisiusnál tulajdonképpen változás az nem várható, tehát egy olyan nemzetközi feladatot lát el az Artisius Magyarországon, ahol az alkotókat, elsősorban a szerzőket képviseljük, begyűjtjük ugye a szerzők kijáró jogdíjakat, majd azokat felosztjuk természetesen, és ebben változás nem várható a jövőben. Ami kihívás jelent tulajdonképpen az Artisius számára, az leginkább az AI és az AI létrejöttével lévő új témák, de tulajdonképpen már nemzetközi szinten is ez tulajdonképpen folyamatosan folyik az ezzel kapcsolatos egyeztetés és felkészülés, illetve maga a konkrét munka is már ezeken a területeken, hogy abszolút rajta tartjuk, ha lehet ezt mondani, a kezünket a téma ütőerén. Erről szólt az eladásod is, az AI és a szerzők kapcsolatáról. És nagyon érdekes volt ez a gondolat, hogy itt nem szabad a szerzőknek saját maguk helyett kiadni az AI-nak a feladatot, hanem meg kell maradni az individuumnak, meg kell maradni ebben a folyamatban. Én azt gondolom, hogy mindig, és a múltban is, és a jövőben is nagy valószínűséggel úgy lesz, hogy a szerzők, az alkotóknak az egyéni hozzáadott ötletek, kreativitása fogja ezt a dolgot tovább vinni. Tehát alapvetően a jelenleg elérhető AI modellek, azok a korábban megírt, ember által megírt művekből táplálkoznak, ebből próbálnak létrehozni valamiféle mixtúrában egy valamiféle új dolgot, de ahhoz, hogy az alkotók igazán egyedi dolgot tudjanak létrehozni, hogy mindenképpen kell, hogy továbbra is egyedileg működjenek ebben a dologban, és olyan egyéni jelleget adjanak az új műveknek, amitől az érdekes lehet a közönség számára, ugyanis
ugyanaz, amit egy gombnyomással meg tud csinálni bárki, az nagy valószínűséggel a közönség számára sem lesz annyira értékes, mint amiben tényleg benne van az az egyéni kreatív munka. Erre inspiráljuk mi is a résztvevőket, hogy igenis vegyék elő az egyéniségüket, és tegyék bele ezekbe a művekbe, mert akkor fogunk tudni valóban én is azt mondom, akkor halad előre a világ, ha az egyén, az ember teszi oda a tudását, nem pedig a gépek. Így És van. ez a hatalmas, hogy hívjuk ezt? Adatbázis. Ugye? Így van. Tehát tulajdonképpen én azt mondom személy szerint, hogy eszközként, egy segítő társként, egy segítő eszközként használható, és tök jó dolgokat lehet az AI-jal létrehozni, de mindenképpen a kiinduló pont az ember kell, hogy maradjon, és az embernek vannak érzései. Egy ember az, aki megért már szakítást, szerelmet, szomorúságot, boldogságot, és ebből táplálkozva tud új műveket létrehozni, ami megérinthet más embereket is. És szerintem ez az alfája, a omegája az alkotásnak, hogy másokat is elérjünk azokkal az érzésekkel, azokkal a gondolatokkal, amik bennünk megfogalmazódnak. Hát így engedjük útjára ezt a tábort. Köszönjük, hogy itt voltál velünk, és Köszönöm szépen. megosztottad velünk a gondolataidat. Kövessetek bennünket továbbra is. Köszönjük, hogy itt vagytok. A viszontlátásra, viszonthallásra.